Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy hármas kapcsolat. Te, ő és egy harmadik személy, egy hölgy a háttérben. Az jelentheti azt, hogy a te lelki társad még egy kapcsolatban él, vagy jelentheti azt is, hogy ez a hölgy a múltból van, és akar tőle most valamit. Ez a kártya utal erre a nőre. Mik a tervei? Itt látható egy király, akinek a kezében van ez az arany érem, utal pénzügyi dolgokra, utal anyagiakra. Ez azt jelenti, hogy ennél a nőnél az anyagiak állnak a középpontban. És mit tervez a lelki társaddal kapcsolatban, azt mutatja itt a következő kártya. Itt látható a szegénység, vagy így közeledik hozzá, hogy ki kell neki fizetnie valamit, fél attól, hogy elveszíti a pénzt, fél attól, hogy elveszíti a munkáját, és ilyen szegény körülmények között kell élnie, tehát nyafog. És azt tervezi, hogy akkor a te lelki társad kinyitja a pénztárcáját. Amit ez a kép még mutathat, hogy az a terve, hogy a te lelki társad legyen ebben a helyzetben, ebben a szegénységben, hogy veszítse el a munkáját, a pénzét. Itt nem csak anyagi dolgokról van szó, hanem értékekről is, a belső értékekről is. Ez a nő azt szeretné, ha mindent elveszítene, ha téged is elveszítene, és akkor ott lenne egyedül, pénz nélkül, munka nélkül, minden nélkül, nélküled is. És most megtekintjük azt, hogy hogy gondol a te lelki társad erre a nőre. Itt látható ez a nő, ott van az erdőben, és keres valamit, vagy keres valakit. Itt látható egy tojás, ami utal ennél a kártyánál az érmékre, tehát az anyagiakra, az értékekre. A te lelki társad azt szeretné, hogyha ez a nő itt ebben az erdőben, mint egy labirintusban keresne magának egy másik férfit, egy másik társat, aki nyújtani tudná számára az anyagi jólétet. De itt vannak korlátozások, mert itt van ez a 9-es szám, ami utal ezekre a korlátozásokra. Az lehet, hogy ez a hölgy nem olyan szép, hogy találjon magának így gyorsan valakit, vagy vannak más korlátozások. És most megnézzük az érzelmeket ennél a hölgynél, azt is, hogy mi az ő terve. Itt látható egy másik férfi, és ennél a nőnél itt vannak a vágyak és az álmok. És az azt jelenteni, hogy van valaki az ő gondolataiban, az álmaiban, az ő szívében, tehát ez a nő egy másik férfit szeret, amit ő akar a te lelki társattól, az a pénz, az anyagiak, vagy azt tervezik, hogy tönkre tegye őt minden életterületen. Most megnézzük azt, hogy mit érez a te lelki társad,
Persze itt erről a nőről van szó. Itt látható a tolvaj. Az jelentheti azt, hogy ő tisztában van azzal, hogy ez a nő ki akarja őt anyagilag használni, és ez olyan, mint egy lopás. Amit ez a kép még jelent, hiszen érzelmekről van szó, hogy a szerelem, a szeretet, az érzelmek nincsenek már ott, hiszen a tolvaj ezt ellopta, ez a tolvaj ezeket az érzelmeket eltávolította. Most megnézzük a lelki társadat, az ő jelenlegi helyzetét. Itt az érméknél anyagiakról van szó, és a munkájáról. Ő nagyon sokat dolgozik, és szép munkát csinál, jól csinálja a dolgokat, de nem kap elismerést, mert ez a két férfi, ez úgy tekint rá, minthogyha ő diák lenne, aki még tanul, holott itt látható, hogy milyen gyönyörűen dolgozik. Hiányzik az elismerés, hiányzik a megbecsülés. Az is lehet, hogy valakik figyelik őt, hogy mit csinál, vagy figyelik, hogy mennyit keres, mennyi pénzt lehet tőle ellopni. És most megtekintjük azt, hogy a lelki társad hogy gondol rád. Itt a kelyhek láthatóak, azok utalnak az érzelmekre. Ő tisztában van azzal, hogy megvan köztetek ez a vonzalom mély érzelmekkel, de itt is megjelenik a 9-es szám, ugyanúgy, mint itt ezen a képen, ami korlátozásokra utal. Ezek lehetnek még fennálló kapcsolatok, vagy érzelmek, bizonytalanságok, félelmek, de ez megoldható, hiszen át tudjátok tenni magatokat a félelmeken. Mit érez irántad? Itt látható fortuna, és ez szerencsét hoz, ő boldog veled, és tudja azt, itt lesz egy szerencsés párkapcsolat kettőtök között. Mit fog tenni? Itt látható a változás, ez lehet egy utazás, mint például egy közös életút, egy hosszú út együtt veled. Amit ez a kép még jelent, ez lehet egy költözködés is. Tehát változnak az események, itt lesz egy közös életút, és fortuna adja hozzá a szerencsét. Most azt nézzük meg, hogy hat ez rád, vagy hogy mutasd ki te most a gondolataidat, vagy az érzelmeidet. Itt is a szerencséről van szó, mégpedig itt a csúcson van a szerencse. Tehát egy nagy-nagy szerencséről van szó, amit ez a kép közöl neked. És amit én közlök, kívánok neked egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderrel.